Én vagyok Katiúzó Gergely. Pistány a nevem. Hogy is kezd. Pistánynak szoktak szurkolni. Fekete pákot azért előzik fekete pákát, mert ő a világ legfehérebb embere. Szavugyatok! Szavaztok! Molnár András Imre vagyok, más néven pusztító, Andriska, nyúlzabáló, segharabdáló, hülye gyerek. Én vagyok a Balfasz sorozatnak az egyik főszereplője, társammal, Kajati József Gergellyel. Mint láthatják, nem tudom mi a fasz megy ott, hát nem tudom, de valami megy, szóval ez mindegy, és hát igen, ez van. Igen. Én vagyok DJ Pancseszki, a Pöcsek-szének az embere. Más nem úgy szoktak írni DJ Pancseszki a fasz. Rólam készül a Megasztár Ecse. Mit mondjak Ecse? Én azt mondják, hogy megy a fejem, alig rá meg a bukós isak. Ez ne társz egyszer, Guszti. Itt van DJ Kazolla. Lesz befaszott emberként. Jaj, de csülügye vagy megijedtel. Itt van Ritz Polcsó Kanrájó. Aki olyan csúnya, hogy fekete párkó viszed nála. Itt van Iller. A svájci játékos és középpályás. És csupa csúnya, és aztán fekete párkó. 2 perces lesz. Most és. Itt van Chiellini, Giorgio, aki tudja, hogy Chiellini. Itt a csúnya, azt lehet látni. Itt van Nkufo. Szép mi? És fekete tekapákó. Itt van Samarász. Olyan hosszú arra, hogy azt hiszem először egy lány. Itt van Balvogról. Aki múltkor a meccsen 5 gólt lőtt, és 5-0-ra kikaptak. Itt van Ziani, aki múltkor 1 gólt lőtt, de azt is csak azért, mert beesett róla. Lehetem megbotlott a labdába. Addi Dore. Múltkor 1-0-ra kikaptak, azért, mert ő lőtt a egyetlen gólt. Itt van Kamara nézi, aki mindig a kamerát nézi. Itt van Özil, Mesut Özil, aki szokott szüretelni. Mutatunk nektek pár érdekes dolgot. Hát jól mozog. Nézzük meg még egyszer.
Várj, ez befogás. Na, sziasztok gyerekek! Én vagyok a DJ kameranézi, aki kameranézi a tévét. Azt szeretném mondani, hogy a mai meccs azért marad el, mert az egyik játékos azért sérült meg, mert a pulykába belerugott. És a lába eltört. Aztán nincsen cserejátékos, csak egy, de azért mindig a labdába esik el. Bele se szabad neki rúgni a labdába.